A Total Car erőmérőben, ha teljesítményben nem is, de hengerszámban mindenképpen egy rekorder fog következni. BMW 750i, a V12-es motorral, 5400 köbcenti, 12 henger, klasszikus motorépítési példa, nincs változó szelepvezérlés, ahogy a BMW-sek szokták mondani, no vanos, nincs hengerenként 4 szelep se, 2 szelepes, semmilyen trükk nincs, egyszerűen csak 5400 köbcenti és 300 lóerő. Ez egy már elmúló kornak a gyermeke, olyan műszaki megoldásokkal, amik akkor 1998-ban még abszolút úttörőnek számítottak. Például ebben az autóban volt először függönylégzsák, illetve elsők között volt GPS-es navigáció is. A hangját már hallottuk, ahogy beállt. Gyakorlatilag arról beszéltünk, hogy ez nem pöfög, mint általában a motorok, hanem zúg, mert ez a sok henger annyira egyenletes, és ahogy beindul, az indítómotor megforgat, és olyan egyenletesen szól, hogy szinte mintha nem is egy belső égésű motor lenne, hanem egy villanymotor. De megnézzük, hogy most mit tud a mérőpadon. Gyerekkori vágyam volt ez az E38, abból is csak a 750 is. Nagyjából most tehetem meg azt, hogy meg tudom venni, meg föntartani. Mióta van nálad? Nem olyan túl rég? Hát nem olyan túl rég, pár hónapja. Mik az első benyomások? Teljesen pozitív minden. Volt az elején egy kis probléma, nagyon sokat állt az autó az előző gazdájánál, és nehezen akart észhez térni, de így megoldottam az utakon, hogy észhez térjen. Mi voltak ezek az apróbb dolgok? Volt olyan, hogy nem akart járni néhány henger, nem nagyon akart menni, aztán volt egy ilyen 12 másodperces 0-100-a, amikor tesztelgettük, hát az valami botrány volt, és akkor utána elkezdtünk vele egy picit foglalkozni, és így helyreállt nagyjából. És mit vársz a teljesítményméréstől? Én azt mondom, hogy ilyen 300 környékére talán. Tehát ugye 326 a gyárja, ha 300-at eléri, vagy 290-et, akkor még talán meg is tartom. Szóval én azt mondom, hogy 310. Aha. 310, és meglátjuk. Volt a 12 hengeres BMW mérése, és gyönyörű hangja volt, 4000-nél elnyomta a V12-es motor a görgőknek a sivítását. A teljesítmény tekintve 309,5 lóerő, 5335-ön, illetve hát a nyomaték egy kis magyarázatra szorul, mert itt lett egy púp az elején, viszont ez csak azért van, mert az automata váltónak a lockupja nem kapcsolt itt még be, hanem csak itt, ezért itt volt egy slipje. Ezért azt úgy tekintjük, mintha nem lenne, és a maximális nyomaték az itt 4300 környékén van, és 440 Nm volt, ahogy megnéztük. Ez nagyjából összevág a gyári adattal, mert gyárilag is 3900-nál van a maximális nyomatéka, tehát itt él ez a motor 4000 fölött. 300 lóerő fölött van. Mit mond a tulajdonos? Elégedett vagy vele? Abszolút, persze. Teljesen jó. Ez a 309 lóerő, meg ez a szép hang, szép görbe. Köszönjük szépen. Én is köszönöm. A Total Car erőmérő következő autója, ez a Volvo 850R. Nekem is az egyik személyes kedvencem. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy a 250 lóerős 5 hengeres turbomotor tudja a gyári adatokat itt a teljesítménymérőpadon. Amennyiben ti is kíváncsiak vagytok rá, iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára, mert még sok érdekes autó jön.